Csak most nem vagyok olyan állapotban, nem aludtam az éjjel. mit érzel? A zene az... Ja, oda bent van. De még mit... Van barna is közöttük. De mit érzel? Jót érzem. Jót érzel? Igen. Nagyon jót. Nevetel! Mi az 4 lába van, asztal, de nem szék? Csökke cigány! Jaj, ez Zolti kap még először. Legyen garam, legyen kutya, legyen ló, legyen kígyó! Ezek nagyon kemény állatok. És hány álmatlan éjszakát okoztál te a kardoskótiaknak, mi? Nézd kérdés. Nézd kérdés. 4 lába van, asztal, de nem szék. 4 lábad, és nézd. Bulgár Jenő! Asztal, de nem szék, akkor mi? Aztán nézd, szék. Jó, de... Nem Gyula. De nem szék, akkor... Szék. Nem jó. Ne neves! Mondom, asztal, de nem szék. Na, akkor mi? Gacsa pitu! De nem belok. Nem szörömedős. Blokkolni 4 lába van, asztal, de nem szék, akkor mi? Maradta ti pátodat. Minek van még 4 lába? Tigris vagy az oroszlány. Nem jó, Az nem, az előbb nem volt jó. nem jó. Orosz. Az se. 4 lába van, asztal, de nem szék. Na, Az oxigén. pedig egyszerű amúgy, nagyon egyszerű. Mivel kezdők, milyen betűvel kezdők. Betűvel. 4 lába van, asztal, de nem. Gátvédelem. Betűvel kezdők a szín. Aha. Hogy mit érzel? Emlék. De nem szék, akkor mi? Jó. Faszom, geci, hogy hívják már? Betűvel. Attila. Annak csak 2 van. What the fuck? Nem, ilyen magyar szót keressél. Kidobó gyerek. Na, az már az előbb volt. Nem. 4 lába van, asztal, de nem szék. Szabad a gazda? Igen. Asztal. Rólam mit mondott ez a mocskos gyerek, mi? Na, mit mondtál, Jóska gyerek? Most fázál. Mi testvérek vagyunk, azt megmerted ezt csinálni? Kihúzom a szádból a nyelvet és cipőt kötök belőle. Te mondtad az asztal. Hát nem mondom, 4 lába van. Nem Máté. Ha benne van a válasz is. Jó, de... 4 lába van, asztal, de nem. Igaz, hogy az? Na látod, ezért kéne elmenni egy logopédushoz. Televízión köröztül láttam őket. Azt tudod, mit csinál? Nem. Megtanít beszélni. Komolyan, meg... Mondd ki, hogy pszichiáter. Pszichológus. P-vel kell.